Na, úgy látszik végre a Sony felébredt, és végre olyan játékokat kapunk majd idén, ami talán még érdekelhet is, és nem CGI trailereket, hanem nyers gameplayt. De melyek azok a játékok? Csapjunk is bele! I sense suffering here. Na, mint a Kenya. Az. A spirit guide. Első rész az kurva jó volt. Az nekem nagyon tetszett. És az első részben az volt az érdekes, hogy nem volt fém, csak fából volt minden elkészítve, a kard, láncsa, mindenféle fegyver, meg a szörnyek is ugye fa alapúak voltak. Ez nagyon érdekes volt. És voltak ilyen kis Pokémonok is. Vagy látom, hogy az itt is lesz. A grafika szerintem az ugyanolyan jól néz ki. Lehet, hogy valamit javítottak rajta, azt most így egyszerűen nem látom. Már az első rész is szerintem rohadt jól nézett ki, úgyhogy szerintem nem ezzel lesz itt az újítás, itt inkább a mechanikában látom a fejlesztést. Több ilyen támadási stílus, meg ilyenek lesznek benne szerintem. Unbound. Kenya. Depart in peace. Scars of Cosmora. Cosmora? Sephely? 2026-ban jön. De a kérdés egyébként, hogy mikor? 2026-ban még van hátra, ennyi? 10 hónap, úgyhogy azon belül bármikor jöhet. De menjünk is akkor tovább. Sucker Punch. Ghost of Yotei. Az már kijött. Szóval most elkezdtem én is játszani. Amúgy nem rossz game. Vagy csak egy olyan stílusú másik játék? Jaj, aha. Jaj, nem az online tudsz jött ki most akkor. Mint a Ghost of Tsushima-nál is volt egy ugye ilyen online. Egyébként az rohadt jó volt. 4-en. De hogy látom, itt egy kicsit misztifikálják a dolgokat, itt ilyen démonok ellen kell majd nyomni. Na, Demonic Yotei. 4 kaszt lesz benne, és ugye 4 variációval lehet játszani. Jónak tűnik amúgy ez is. Legends. Aha, az volt a Ghost of Tsushima-nak is az volt egyébként a címe. Na és március 10-én jön. Who do you think will come out on top, Sam? You? Death Stranding 2? Vagy valami DLC? Nem, jön PC-re. Na, a PC-se körülhetnek. Ki jön már, akit érdekel ugye a Death Stranding. Szerintem az első rész is. Nekem igazából nem sokat játszottam vele, de úgy szerintem kell hozzá egy hangulat. Az biztos, hogy nagyon szép a játék. Hogy a második része az milyen, abba még nem volt bele. Hát nem láttam még bele egyébként. Csak ilyen trailereket láttam, de majd ez is terve van véve, hogy ezt is majd valamikor neki kezdek, és talán egyszer kijátszom, de hát ez ugye az még a jövő zenéje. PC-n biztos, hogy gyönyörű lesz a játék. Akinek van egy baszóvas alatta, az szerintem egyébként egy nagyon jó látványvilágú játékot kap egyébként. Március 19-én jön a PC-re. Death Stranding 2. Egyébként nem rossz játék, ez csak még nem vettem rá magamat, hogy játszak. Bad Robot Games. At the heart of For Loop is a probability map, which combines alien technology and human ingenuity to plot your Jaj, ez a For Loop, vagy mi ez? Erről láttam korábban, a Game Awards-on láttam tán trailert. Ez egy ilyen ilyen multiplayer szerűségű a játék, de nem tűnik rossznak amúgy. Nem tudom, engem annyira mondjuk nem vonzanak. Meg hát nyilván egyedül az ilyen játékkal kicsit érdekes játszani, de olyan volt, mint hogyha lagolt volna, nem? Ja, lootolgatni kell, stb. És akkor egyébként ilyen idegen lényeket kell ugye legyőzni. Hát, nem mondom azt, hogy lerágom a körbemet, hogy kipróbálhassam, de igazából azt sem mondanám, hogy nem próbálnám ki. Szóval az biztos, hogy ez így első blikre nekem nem az a játék, amire azt mondanám, hogy itt órákat belevernék egyébként, így első blikre. Nem? Biztos, hogy nem. Nagyon maximum játszanék vele egy 2 óra hosszát, kipróbálgatnám a dolgokat, az kb. Én el is felejteném, úgyhogy kb. Ennyi. Így van, For Loop. Na, mikor érkezik? Majd valamikor. Csak várd ki a végét. Hugh, look!
Pragmata. Ennek most kipróbáltam a demóját, ami majd hamarosan érkezik egyébként, mármint hogy felrakom majd a videót, amit csináltam róla. Elsőre nem tűnik rossznak egyébként, a sztoriát annyira én még nem vágom, nyilván a demóból túl sok minden nem is derül ki, viszont ebben a játékban már most azt tetszett, hogy performance mód és a quality mód között PS5-ön semmi különbség nincsen, mármint olyan téren, hogy átváltottam a high quality-re és ugyanúgy fújt 60 FPS-sel nyomhattam, szóval nem volt ez a 30 FPS darabos mozgás, mert ugye nekem attól kiesik a szemem. Szóval már piros ponttal indul nálam ez a játék, biztosan egyébként ezt ki fogom próbálni, mert nagyon érdekel. Kicsit a Dead Space meg az Endemnek a keverékét látom benne, ugye a páncél az tiszta Endem, aki ismeri azt tudja, hogy miről beszélek. A maga a mozgás meg a karakter kinéz az nagyon Dead Space, Pragmata. Ez jó lesz szerintem, ez egy jó game lesz. De érdekes egyébként a világ is, hogy így felépül. Nagyon kíváncsi vagyok egyébként a sztorira, hogy mi történt. Mert az biztos, hogy nagyon érdekes lesz. Meg ugye a kis csaj tud hackelni a robotokat, és akkor úgy tudod őket jól megtámadni, úgymond, hogy megsebezni. Úgyhogy mi lesz a szerepe, és április 24-én jön is, és már elő lehet rendelni. Gameplay demo. That's 6 now. 6 survivors of Raccoon City, all dead from the... Raccoon City, Resident Evil. Yeah, that's not good. Victor Leon. purchased a Hú, building jól after meg van a már medical öregedve. center. The Jövet azért Roseville már régóta Chronic nyomja az Care Center. ipart. Ezt a játékot ezt nagyon várom, erre nagyon kíváncsi vagyok. Ez is azt hiszem áprilisban jön. De grafikailag oda bassz. You okay? What does Victor want with you? És biztos vagyok abban, hogy két karakterrel mehetünk majd, ugye a Grace-szel, azt hiszem úgy hívják a kis csajt, meg ugye Leonnal. A csaj amiben, hogy folyamatosan majd így bujkálni kell, meg el kell rejtőzni, hogy nehogy megkúrják a szánkat. Leonnal meg mehetünk is darálhatunk, és biztos vagyok abban is, hogy amikor a csajjal vagyunk, azok a részek lesznek a legidegesítőbbek. 1000%-ig biztos vagyok ebben. Már itt lehet látni, hogy a csajjal majd bujkálni kell, meg ezért. Amúgy baszhat jól néz ki a játék. Ezt nagyon várom, nagyon kíváncsi vagyok rá. Former T-virus researcher. Cause my master made you. De azt nézem, hogy van benne FPS, meg TPS mód is, hogy lehet, hogy a kettő között lesz váltás, vagy amikor a csajjal vagy, akkor FPS, amikor a csávóval meg ugye akkor TPS lenne? De hát nem tudom. Érdekes az, hogy ha esetleg mondjuk játék közben lehet váltogatni, az durvább. De hogy néztem most a csajjal előtt, úgyhogy nem tudom, kicsit elvesztettem a fonalat, lehet, hogy lesz ez a kettő benne egyébként, hogy FPS meg egy kis TPS mód is. It's been a while since you've been back there. Rég volt már, amikor itt jártál. Visszamegy a rendőrőrsre? Yeah. És nem kiskés van nála, hanem már kis szekerce, úgyhogy lehet fát is aprítani. Felcsillant a szemem egy pillanatra, hogy február 27-én jön, de csak elő lehet rendelni. Majd áprilisban jön a játék maga. De menjünk is tovább. Na, Legacy of Kain Defiance Remastered. Kapunk egy ugye Legacy of Kain Remastered játékot. Én annó, hogy játszottam-e vele, azt nem is tudom, talán még havernál kipróbáltam, de nyilván akkoriban még nem volt az, hogy ilyen nagyon baszógépem lett volna, úgyhogy nem nagyon tudtam ezzel a játékkal játszani. Nem mondom azt egyébként, hogy a remasteredet nem fogom kipróbálni, de nem tudom, nekem ezek a nagyon régi játékoknak a remastered verziói annyira nem nagyon mozgatnak meg. Na nem azért, mert rossz játéknak tartom őket, csak már kicsit olyan lehúzásnak érzem, hogy egy nagy sikerű játékot most újra meglovagolnak, mert annyira nincs rá, tudom én, ötlet, hogy valami egy teljesen újat csináljunk.
mert ilyen erővel egyébként szerintem simán csináltak volna egy fasz a folytatást, szerintem akik imádják a Legacy of Kain-t, azok biztos, hogy örültek volna nekik, meg szerintem a legtöbben azért tényleg egy folytatást várnak, és nem egy régi játéknak az úgymond felújított változatát, ami egyébként sok játéknál szerintem egyébként nagyon ideális lenne, és lehet, hogy csak azért mondom ezt, mert én nem ismerem annyira ezt a játékot, és azt mondom, hogy kicsit felesleges, de én azt mondom, hogy ebből inkább egy folytatás kellett volna. Nyilván mai technikával. Anyám. Ezeket az anime kislányokat valahogy nem lehet soha kihagyni. Nem, ez biztos, hogy nem az én játékom lesz. Bocsánat mindenkitől, de ez nem. Lépjünk is tovább. Team Ninja. Dead or Alive 6. Last round. Hát, mondhatjuk azt, hogy a verekedős játékoknak is megvan a műfaja és rajongói bázisa. Nálam ugye a Mortalnál, meg esetleg a Tekkennél, még talán a Street Fighternél azt mondom, hogy így kifújt a téma, és akkor nem tudom, nekem már a Dragon Ball is nagyon fura volt ezzel a stílussal, úgyhogy pedig egyébként ugye nyilván ahhoz is hozzáillik. És érted, mozgatja, és ott ringat még a csöcse is, hát nyilvánvalóan. Hát meg lesz ennek is a fanbázisa, úgyhogy... Nem. Letöltés nem ér nálam. Biztos, hogy ennek is megvan a rajongói bázisa. Hát az nem én vagyok, az biztos. Úgyhogy menjünk is tovább. Ninja Gaiden. Annak tűnik. Ja, hát hol állt meg a kamera? Ja nem. Jó, ez csak egy karakter lesz benne. Na. De érdekesnek tűnik. Szeretem az ilyen típusú játékokat, ilyen izometrikus, vagy nem is tudom milyen nézetnek mondják ezt végül is. TPS, a Control Resonant. A Control univerzumában játszódik akkor ez a játék. Nem tudom, nekem a Control egyébként annyira nem jött át, nekem egy kicsit unalmas volt a game. Nem mondom azt, hogy egyébként, hogy botrányosan, csak lehet, hogy csak az eleje volt ennyire vontatott a számomra, és nem éreztem késztetést, hogy ezt a játékot teljesen kijátszam. Ez ilyen folytatás, úgymond akkor. Aha, tehát ő neki egy ilyen képességei vannak. Nem tudom, az én elborult agyamhoz ez most valahogy jobban tetszik, mint az eredeti Control változat. Az is ilyen TPS volt, de egy kicsit ugye, mondhatjuk azt, hogy a Max Payne nézetből volt. Ez meg egy kicsit ilyen, nem tudom, olyan másabb. Figyelj, a mozgásuk meg így a látvány, az szerintem az nagyon jól néz ki. Ó. Figyelj, ez eddig egyébként nem tűnik rossznak, aztán itt azért legalább már történik is valami. Tudod, ez már inkább a játék vége fele van. Azért vannak itt boss fight, vagy ilyen nagy enemik. Az a baj, a sztori már így nagyon nincs meg egyébként az eredeti Controlnál, hogy ott pontosan mi volt, meg ott sima katonák ellen mentünk, nem ilyen szörnyek ellen. De majd ott is a vége fele csavarodik a sztori. Gondolom én. Lehet kéne már játszani normálisan. Lehet, hogy most már sokkal jobban élvezném, mint akkoriban. Mikor kijött. Te is lebeghetsz. Megjelenne Pennywise, érted? Crossover. Érte, azt hittem, hogy tényleg megjelenik. Temus Pennywise. Boss fight. Ilyen szapatós boss fightnak tűnik egyébként. Control Resonant. Na, ezt is felírjuk a listára. Coming 26. Persze, vagy valamikor. Bárki a végig. Félig ember, félig angyal. Félig ördög. Nem tudom ez micsoda. Elképzelni sem sincsen. Valami lovagos. Fantasy lovagos. Souls-like játék lenne? Biztosan úgy. Ebből 2 perc alatt elvéreznék egyébként a szar.
Aha, és szerintem lehet ketten is tolni. Mondjuk akkor az már fél siker. Nem tudom, mostanában nagyon vágyom olyan játékokra, ahol lehet ketten is tolni, főleg úgy, hogy egyébként nincs kivel játszanom, de mindegy. Na majd figyelj, egy korrekt is game-nek tűnik. Szerintem itt túl sokat nem kell tőle várni. Mehetünk, bratyesz, mehetünk. Na mi ez? Crimson Moon. Coming 2026, jól van. Oké, rendben. Majd valamikor olyan ez is. Na, anime kislány? Jaj, ezt tudom, ez a szamuráj megmérgezve egy kis szellemvilággal, vagy micsoda. Igen, erről látom már trailert egyébként. Game of Warzone, azt hiszem. Ezt azt hiszem felírtam magamnak. Ez is érdekesnek tűnik. Ez amikor nem tudod eldönteni, hogy melyik korba játszódhatsz, mert van modern, beoltva egy kis Venommal. Hát vannak benne karakterek, az biztos. Síkos, a Luka azt mondta. Jézusom. Viccelek. Egyébként a harcrendszer nem tűnik rossznak. Hát olyan tipikus felütöd, és akkor 5000 évig még ütöd a levegőbe. Kicsit olyan hack and slash játéknak tűnik így elsőre. Nem néz ki rosszul. Beast of Reincarnation. Igen, azaz. Most már így beugrott. Na, ez legalább kírja, hogy augusztusban jövök. Lehet gyűjtögetni rá. Úgy van, rász ki magadból a varázsport. Today, Ubisoft and Digital Eclipse celebrate that legacy. 30. évfordulóra kidonnak egy Rayman játékot, ami tök jó egyébként. 5 játszható verzió lesz ebből a játékból. Kérdés mennyiért? Mert ha ezt ilyen 10-15 ezerekért adják, akkor én valakit ketté fejelek komolyan. Mert ettől már egyébként nekem ott tököm ki van már, hogy ilyen pixel grafikus szarjátékokat, bocsánat, nem a Raymanre gondolok most konkrétan, hanem a pixel grafikus játékokra, és kiadják majdnem, hogy teljes áron. Kicsit teljes áron. Mina the Hollower is an action-adventure title from the creators of Shovel Knight. Nem tudom, ilyenkor néha azt érzem egyébként, hogy visszamentem az időbe, legalább 1990 vagy 80-as évekbe, és az új megjelenéseket látom, és nem vagyok 2026-ba. Értem én, hogy ennek is van egy rétege, értem azt is, hogy van benne valamiféle retro vibe, de 2026-ról beszélünk, gyerekek. És coming to PS5. És ezt a chipshez fogják adni, vagy esetleg PS Plus-ba adják, vagy ezt is meg lehet venni 18 000 forintért. Na, adjunk is tovább akkor. Nem a prológ. Akkor ez is ilyen oldalnézetes side-scroller game, ami szana szét tudja szopatni a játékost egyébként. Én nem úgy szeretem az ilyen játékokat, de nyilvánvalóan nem úgy fogom várni, hogy köröm rágva, de nem tűnik rossznak. Tenchu Series. Yaku Shinobi Ops. Shueisha Games. Ez is valami jó kis ninjás játék lesz? Az. Annak tűnik, így hirtelen. Azt hittem, ilyen cel-shaded játék lesz, amúgy tökre úgy tűnt. Aha, 4-en vagyunk. Ezek jók. Jók ezek a játékok, ezeket szeretem nagyon. A kicsit kattingatós, de mégse. Ezek jók. A volt ilyen játék hasonló, legalábbis a Mutant Year-to, vagy Road to Aiden, igen, az volt a címe, csak ott ugye körökre osztott játék volt, de ez nem annak tűnik, így elsőre. Stílusát tekintve is úgy jól néz ki a játék. És 4 karakterre lehet menni. Yaku, Shinobi Ops. Mikor ilyen, majd valamikor 2026-ba? 27-be, jó, nem szóltam. Valaki elnyerte a másiknak a szívét. Valamilyen novel alapján csinálták. Durva így első blikre, mondjuk a trailer az mindig jól szokott kinézni. Lelketlen, tisztátlan. Krafton mondta. Krafton. Kik csináltak? Krafton csinálta talán izét is a...
Purity. Callisto protokollt. Mikor az brutális játék. Na, megy a dara rendesen. Mi a kakas? Menj már a picsába! Mekkora már? Jó! Itt van pattintva a kakas. Eddig mindig macska, kutya, minden szamizé karakter volt, most végre kapunk egy ilyen madarat, egy kakast. És ővele megyünk. Menj már! Ez mekkora már? Ho. Na, akinek a PC-n akar ezzel játszani, biztos letérdel tőle. Ajha. De milyen nagy darab már a többihez képest. Egy 3 méteres kakas. Ez is valami kicsit olyan Souls-like lesz, nem? Vagy csak ilyen hack and slash. Sarkány. Úgy megy már, Götz. Így kell. Tiszta easy. Kratos. Csak hogy hívják be? Tyúkba. Vagy kakas verzióba. A kombó kurva jók benne. Mondjuk eléggé klónkatonák jönnek. De mondjuk az nem baj. Ajha. Villámsárkány. Széttaposta a melkasát. A főriban se gyenge. Project Wine lesz. Ez jó game, mikor jön? Valamikor 2020-ban. Nem tudtuk meg. Na, a Lukas film, tehát valami jó kis Star Wars-os game lesz. New Racer? Jaj, ez a Pod Racer-esnek ilyen úgymond, hát, folytatása? Remaster? Reboot? Hát, ja, olyan, mint ez a Pod Racer volt. Mi volt annak a címe? Jó kis Star Wars-os versenyzős játék. Hát mondjuk én már jó ideje nem játszottam ilyen versenyzős játékokkal. De figyelj, grafikailag egyébként jól néz ki, meg gondolom a pályák is kurva jól ki lesznek dolgozva. Így első blikre. Nem tűnik rossznak amúgy. Mondom, itt is majd saját izét alakíthatsz, és rakhatsz össze ilyen járművet. Lehet majd tuningolni. Karakteredet felöltöztetheted, talán. Mi volt az az 1000 éves sólyom a Temuról? Láttad? Mi? Láttad? Láttad ott? Ne, figyelj. Már hol volt? Ott. Figyeled ott? Mi? Mi az ott? Figyelj, így korrektnek tűnik egyébként. Jól néz ki. Aki szereti ezeket a stílusú játékokat, azoknak biztos fog tetszeni. Star Wars verseny. Teljesen jó. Ott van a kis pufókfejű a izéből. Bajós árnyakból. Menjünk tovább. James Bond. Nem tudom, nekem a filmek se annyira jönnek át. Bocs, Bond rajongók, de nem. IOI. Ha, Ready Player One. Nekem az a bajom az ilyen játékokkal, hogy nem érzem azt, hogy most ez miben lesz másabb, mint mondjuk egy... nem fogok mondani példát, leszarom, de hogy... Tehát itt is megyünk, harcolunk. Jó, játék ugyanolyan. Ja, nem, csak hogy... James Bond. És így ennyi. Tehát engem annyira nem mozgat meg. Én elmondom vagyok, hogy haladjunk is tovább, hogy milyen játékok lesznek még. Metal Gear Solid. Hey! Hát már idejét nem tudom megmondani, és hogy melyikkel játszottunk haverral. De amúgy maga a Metal Gear Solid az egy kurva jó game. De szerintem én még nem azzal játszottam, amit itt most tolnak. Kicsit ilyen oldal felülnézet, izometrikus nézet volt. Az biztos, hogy a Metal Gear Solid, de hogy az lehet, hogy az első rész. Hát basszus, annyira régen játszottam már vele, hogy már nem emlékszem. Én gondolom a régi PS3-as. Miután PS2 játszottunk. PS1-en. Na mindegy, ez más sztori. De ez is inkább, szerintem ez egy ilyen remake, vagy hát valami remastered, vagy valami hasonló lesz, úgyhogy nem tudom, ennél is ugyanazt tudom csak mondani, mint a korábbinál, hogy az ilyen remake-eknek, vagy remasteredeknek persze jöjjenek, mert főleg, hogyha a kedvenc játékodról van szó, jöjjenek csak.
Az a baj, hogy ezt is teljesen áron adják el, mint hogyha egy full új game lenne, és ez nekem annyira nem szimpatikus. Aztán lehet, hogy ezzel kapcsolatban pont tévedek. De menjünk is tovább. Mert azt hittem én csak, hogy Metal Gear Solid játék, de nem, az csak a plakátja. Zének a fejpántját veszi el. Yeah. A Metal Gear Solidos játék úgymond egy polipa verzióba, vagy az, egy kis polippal kell ott kalézolni. Esküszöm, az meg még bejövős. Esküszöm, az ilyen agymenéseket néha annyira bírom értékelni. Lehet pont azért, mert egyedi. Azt lehet szana szétszopat a játék, érted? De hát lehet azt mondani, hogy egy hülye ízlésem van, de hamarabb játszok el egy ilyen játékkal, amiben látok egy kis egyediséget, mint az 5. remasteredre, de komolyan mondom. Plated, ezt ki kell próbálni. Castlevania. Micsoda? Igen, az Castlevania, az már kurva régi játék. 40 éves. Jézusom. Ó, ez jó, ilyen oldalnézetes. Aha, ott tüskék, az biztos, hogy 5-ször beleugranék. Ha ezért emlékeztet most legutoljára, amivel játszottam, a Shinobi Art of Vengeance-el. Hasonló. De jó. Jóféle. Az ilyeneket amúgy is szeretem. Egy az egyben olyan. De az nem baj. A jó mechanikájú játékokat szeretem. Lesznek itt boss fight-ok, öcsém. Mikor jön majd? 2082-be. Belmond. Átka. Majd valamikor 26-ban megkapjuk. Listen to me. You can't stay in this room forever. Nem maradhatsz ebbe a szobába, érdekei. Stay in this room forever. Simon, ő lesz a főszereplő, de melyik játéknak? Ne, ez meg bekerül ilyen időhurokba? Kicsit olyan, mint a Silent Hill. Most engem arra emlékeztet. Lehet, hogy csak azért, mert azok csinálták. Hirtelen azt hittem erre a kis cuccra, hogy Game Boy. Mi a szar? Hú, anyám, ez is valami elborult. Ez már FPS lesz. Silent Hill. Downfall. Vagy valamikor jön ez is az éven. Jaj, ez is ilyen nem is... skippeljük, mert az éneket nem. Ez nem gameplay. Ezért lenne John Wick. Jó, az ő lesz. Jó kis John Wick gémet adnék egyébként. Lehet színű John Wick gémeket, filmeket szerintem baszhat jó. 1-től 1-ig. És a mozgás mindent átvettek, úgyhogy teljesen jó. Csak annyira nem hasonlít Keanu Reevesre, nem? Úgy direkt. Van egy John Wick game, de az nem olyan. Azért valamennyire hasonlít rá. Yeah. Hát ez csak TPS-be lehet. Hát szerintem valami olyasmi lesz. És jó hozzá a zene is. Missing you. Wishlist now. Hát oké, hogy elő tudom, vagy fel tudom rakni kívánság listára, de mikor jön? Good morning, New Cascadia. This is Joy. Jó, ez a maraton, ez nálam benne van, wishlisten van ez a játék. Amúgy nem tűnik rossznak, csak egy kicsit olyan túlzott. És igazából csak azért raktam be wishlistre, hogy tudjam, hogy mikor jelenik meg. Csak azt hiszem, ez is valami lesz, ilyen multiplayer játék, vagy valami hasonló. Hát, de aztán lehet, hogy kurva ne jött tévedek. De valami ilyesmi lesz. Az ilyen multiplayeres hőség lesz. Hát nem tudom. Nekem már most már ezek skippek, úgyhogy skip ez is.
De nézzük, mi jön a PS Plus-ba következő hónapban. Jön a Pókember 2 PS Plus-ba, mikor várható volt már így 3 év után. Nem volt rossz game egyébként. Egyszer végig játszottam és kb. Ennyi volt. Lehet, hogy majd még egyszer végig gyúrom, de nálam az első rész az a favorit. Ez a második, ez annyira nekem nem adta már. Nem mondom azt, hogy csalódás volt, de sokkal jobbra számítottam amúgy. De jön. Aki akarja, kipróbálhatja, 17-én jön is. Február 17-én. Az új most az is jön, Tekken Dark Resurrection. Na, ez ilyen játékok jöhetnek nyugodtan PS Plus-ba. Ezek nem zavarnak igazából. Jó, jöhetnek jobbak is, amúgy. PlayStation version of Time Crisis brings Time Crisis a legelső ezzel a játékkal még a régi játéktermekben pénzbedobósan játszottunk. De jön PS Plus-ba, nem kerül úgymond pénzedbe, kivéve vagy Hello vagy fizetbe. És a klasszik katalógusba jön. Big Walk is a cooperative multiplayer adventure about teamwork and talking. Hang out and get lost with your friends in an open world full of challenges, puzzles, and playful discoveries. Már a zenéje meg, bassz! És ez a havi játékban lesz benne. Szaros. Jön a szaros. A szaros game. Annyira vicces neve van. Szaros. Vagy szépítőszer szaros. Na és végül kapunk egy kis gameplayt is. A grafikája egyébként amúgy is tetszett már a trailerből is. Ja, olyasmi, mint a Return. Engem arra emlékeztet amúgy. Szaros játék. Ez a szaros játék. Szaros. Játszottunk le szárasszál. És kicsit száraszak lettünk. Nagyon szar volt. Sokszor fogok elhangozni ezzel a játékkal kapcsolatban, hogy szár. Ez egy szárjáték. Tudom, hogy az angol nyelvet teljesen más jelent, de így magyarul nagyon vicces hangzik. De nem tudod úgy ejteni, hogy ne hangozzon hülyén. Játszottam a szarossal, játszottam a szárosszal, még azt talán igen, vagy játszottam a sárossal. Igen, amúgy egyébként engem érdekel ez a játék. Az én elcseszett agyamhoz tökéletes. Hát itt ugye bemutatják azt, hogy itt is lehet fejleszgetni magadat, stb. Olyasmi lesz akkor, mint a Returnal. Igen, mert hogyha meghalsz, visszakerülsz teljesen az elejére, de hogyha feloldasz ilyen úgymond pontokat, akkor onnan kezdhetsz. És oda teleportálhatsz. Igen, és akkor talán nem szapad le annyira a játék. Azért figyelj, pörgős game-nek tűnik. Returnal is az volt amúgy valamilyen szinten. A napfogyatkozás rontja meg ezt az egész világot, és ugye leszek ilyen átlépések akkor. De nyilván a sztorit azt még itt nem tudjuk meg. Azért van tűzerő. Nézem, azért itt nem nagyon fogsz megállni 1-2 percekre, hogy kipihenj magad. Jól kell nyomni be a shieldet is. A kép az kurva jól néz ki amúgy. Ez az arany-fekete kombó, ez basszat jó. Na és hogyha Deluxe Edition-t veszed meg, ami április 28-ától már elérhető, akkor kapsz skineket. Kurva jó. Mi az ücsöre? Csendilás, Shiar. De ismerős ez a Shiar. X-Man. Ő a csapatvezető, Vihar. Vagy Ciklon. Jó, az a Pókember skin, az jól néz ki. Ez is ilyen bunyós game lesz. Még egy jó Marvel játékkal már úgy játszanék egy jó kis sztori alapúval. Nem tudom, ezek a túl figurázott mozgások, meg színek. Nem. Ma annyira olyan. Volt még ilyen. A Dragon Ball játék, a Fighting Zero. Fighting Z, vagy a volt a címe, nem tudom már. Hát csak nem tudom, ez a ütömvágam a levegőbe percekig, tudom ez a stílusa, de nem tudom. Nem tetszik. Pedig amúgy a stílusa tetszik, mert mint ahogy kinéz a játék, az baszhat jól néz ki szerintem. Csak de nem így kellett volna, nem ilyen bunyós játék. Ebben már a Dunát lehet lassan rekeszteni belőle. Tökön. Fighting Souls. Na jó, tokon vagy tökön? Tokon? Hogy kell kiejteni? Tökön. Na. PS Studios.
Santa Monica Studio, új God of War. Nyilván nem. A God of War Trilogy jön. PS Plus-ba. PS Plus-ba. Remake. Ho, ho, ho. Helyes. Helyes. Fejlesztés alatt áll. De már mióta rebesgetik, hogy ezt csinálják? Basszi, mikor fog ez kijönni? Legközelebb, amikor visszajövünk, akkor valami nagyjal fognak előrukkolni. De a legközelebb, mikor jösszek, hogy 100-ban meg? Szóval 20. Mikor is a játék? Számoljuk? 2000. Nekem van egy olyan sanda gyanúm egyébként, hogy ugye hamarosan jön a God of War sorozat, és lehet, hogy előtte fogják kidobni, hogy valamennyire képbe legyél az előzménnyel, de ugye akik nem játszanak a játékkal, azok rámasznak, de mikor jött ki a játék? 2006-ban? Akkor viszont most van a 20 éves évforduló. Ma. Jó, veled. Santa Monica Studio. Igen. Ez már nem... Mi ez a... Interlace? Before I was a god. Ez mi? Was a Spartan. Aj, nem már. Ezt láttam, hogy wishlistbe be is raktam ezt a játékot, de nem gondoltam volna, hogy ez is ilyen pixel grafikás. Hoki, nem érdekel. Nem? Jó, valamivel jobb, mint a többi, tehát azért itt nem ilyen elmosott szar. Hát vannak fenntartásaim, nagyon erősen vannak fenntartásaim. Mégis God of War. Megbocsátó vagyok akkor? És kettel lehet játszani? Ez Kratos lenne kurva fiatalon? Hát gondolom. Csak róla szól, nem? Son of Sparta. Ez a pixel grafika, ez engem a sírba tesz, de komolyan, a sírba tesz. Piros pont, hogy God of War, piros pont azért, mert ketten is lehet játszani viszont, és ugye már elérhető PS5-re. Nem tudom, gyerekek, úgy szerintem nagyon jó játékok jönnek, a Resident Evil azt nagyon várom, ez a Polipos is rohadt jól nézett ki. Melyik volt még, ami nagyon tetszik? A Saros, meg volt ez a kontrollos univerzum, ez a kontroll, nem tudom mi a címét hirtelen, majd visszanézem. Ezen a God of War-ra nagyon nagy alak még nagyon kattag az agyam rajta, mert amúgy nagyon szeretem a God of War-nak az univerzumát, és elméletileg van hozzá magyar nyelv, mert nem tudsz angolul. De már még egy piros pont, úgyhogy talán. Meg igen, meg ez a kakasos. Valamilyen Windless projekt. Na, skacok, köszi szépen, hogy itt voltatok. Ezek jönnek majd most így 2026-ba. Legalábbis amit itt bemutatták. Jaj, még igen a John Wick játék, de hát ugye ezt még nem tudjuk, hogy mikor jelenik meg. Lesznek az érdekes játékok. Ugye a Castlevania is itt van, ugye ez a Control Resonant, ezek nagyon érdekelnek. Meglátjuk, hogy még jönnek idén, időben. Köszi szépen, hogy itt voltatok. Tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára. Hamarosan érkezek még több tartalommal. Sziasztok! PlayStation